Kedves nézőink, elég lesz a 2 gólos előny a Hertha FTC női kézilabda csapatának a Bajnokok Ligája döntőjének visszavágóján. 27-25-re nyerte az első meccset a Fradi a Kometár Skopje ellen, és most következik a visszavágó. Na hát a szerencsés kolléga, akinek van kommentátorállása, először és utoljára fogok hivatkozni a körülményekre. Komolyan mondom, hogy életemben ennyit nem küzdöttem azért, hogy közvetíthessek. 1,5 órán keresztül sikerült azt elintéznem, hogy egy telefonon tudom most közvetíteni, ezért előre is elnézésüket kérem, hogyha bármilyen probléma adódik. Most jönnek a himnuszok. Után következzen a magyar, remélhetőleg legalábbis. A Hertha FTC játékosai ott állnak, és mutatják, hogy nem szólal meg a magyar himnusz, ami hát jellemzi az itteni viszonyokat, kedves néző. Egyszerűen példátlan, hogy egy európai kupadöntő előtt a vendégcsapat himnuszát ne játsszák el. Felháborító. Felháborító. Kérem szépen, a magyar szurkolók elénekelték a magyar himnusz. Elképesztő. Európai kupadöntő, Bajnokok Ligája döntő, de nem Európában vagyunk.
Na jó, hát erről ennyit. Még annyit ehhez a kis Kálváriához, hogy természetesen faxal a kezemben érkeztem ki Macedóniába, de teljesen felesleges volt mutogatnom. Mondták, hogy ők nem tudnak semmiről, és éppen ezért nem is fognak nekem semmilyen berendezést biztosítani. Hát ennyi mag, hogy legalább egy telefonvonalat tudtunk szerezni. Remélem, hogy ez nem gátolja önöket abban, hogy élvezzék a mérkőzést. Itt a vendégcsapat, vagyis hát most már a hazai csapat edzője, Alexander Panov, az orosz mester. No azért remélem, ez a lányokat meglehetősen földobta és fölrázta. Egyébként egyáltalán nem volt ideges a magyar csapat. Mindegyik játékos jókedvűen érkezett ki Macedóniába. Minden adott volt a jó felkészüléshez. A bérelt repülőgép színe is zöld-fehér volt. A stewardess hölgy fehér ingben és zöld kendőben szolgálta fel az ételeket, és zöld kis keszkenő fogadta a lányokat. Zöld volt a szalvéta is, amivel megtörölködhettek. Szóval minden pradi volt, ezt elintézte Maglódi Lajos, szakosztályigazgató. A szállással is minden rendben volt, de hát az, ami itt a csarnokban fogadja a csapatokat, elsősorban persze a Herceg TC-t, az tényleg nem európai. No, foglalkozzunk a mérkőzéssel, mert hogy az az elsődleges. Kérem szépen, az európai kupák történetében egyetlen egyszer kapott ki hazai pályán a Kometás Skopje 1999. január 3-án, amikor a horvát Podravka Koprivnica tudott győzni 23-22-re a Skopje otthonában, ami biztató lehet a Fehérmezben játszó Herceg TC számára, hogy akkor Farkas Ágnes, a Fradi egyik játékosa, szerepelt a Podravka Koprivnicában, 2 gólt dobott a győztes csapatban, és egy hónappal később a két csapat Koprivnicai mérkőzésén 10 gólt szerzett és nyert 24-23-ra a Koprivnica. Tehát Farkas Áginak már vannak emlékei erről a csarnokról, mint ahogy vannak emlékei a Fradinak is, hiszen a hazai mérkőzésen már többször elmondtam, hogy az 1999-2000-es BL szezonban játszott egymással a két csapat. 2000. február 5-én 29-24-re győzött a Skopje a Fradi ellen. Ez most a miénk szempontjából kevés lenne a végső sikerhez. Tehát induljunk ki abból, hogy az elődöntő során Podgoricában sikerült bravúrral győzni 1 góllal idegenben, és a lányok azt mondták, nyilván nem kikapni szeretnének, de akár még egy 1 gólos vereség is belefér, hogy a végén mi vigyük haza a trófeát. Elképesztő körülmények, és ekkora késéssel kezdődik a Bajnokok Ligája döntője. Remélem lehet valamit előlem hallani, hősiketésű a zaj. Tiszta-Fehérben tehát a Herceg TC csapata, tartatlövéssel a felső kapukáról pattan ki. Még egy elnézéskérés, miután majd látják a totálképen, ott van a kép alján egy ilyen flexi-üveg, ma mögött ülök, gyakorlatilag a pályával egy síkban, szinte semmit nem lehet látni a pályából, ezért ha esetleg rontanék, akkor elnézést kérek, megpróbálom összeszedni magam. Budimir. Az első ütő és gól. Szerzője Kastratovic. 1-0-ra vezet tehát a Skopje. Arra kell nagyon figyelni, de az az elején nagyon elmenjen a macedón csapat. Pontosan az volt a jó Podgoricában, hogy tudta tartani a lépést a Herceg TC a hazai csapattal. Akkor földobta a lányokat, a pokoli hangulat, reméljük most is így lesz. Itt, Farkas, már refújták. Kohut és Dolejs, két csehszlovák, vagyis csehbíró, bocsánat. Szóval csehbírók vannak, kicsit teszik ki oldalra, és 10-7-es egyelőre. Kirchner törve, Siruvéd. Hát arra nem számíthatunk, hogy a bírók nekünk fognak fújni. Utupán lánykori nevén, azaz Dinu, a román kapus, aki tulajdonképpen csak a döntőre lett a Kometás Skopje játékosa, meglehetősen rossz az Európai Szövetség kiírása, hiszen át tudták igazolni a Krim Ljubljanától. Kastratovic.
visszafújják. Platonra kell nagyon figyelni, a beállóra. Azt mondta Németh András vezetőedző, hogy annyiban változtak majd, most elsősorban Tóth Tímeának kell Platonnal küzdenie, közel sem kellemes feladat. Azon kívül, amit még változtatni szeretne Németh András, hogy a védekezést egy kicsit kijjebb tolja, és ezáltal az imént labdához jutott Kastratovicsal is szemben esetleg hatékonyabban tud védekezni a Fradi. Sugárvéd, szabaddobás. Egy kis tornatermet és képzeljenek el egyébként a kedves nézők, ami gyakorlatilag úgy van zsúfolásig tele, hogy tényleg csak a plafonon nem lógnak az emberek. Egyébként teljesen magabiztosak, az újságok már úgy jelentek meg, hogy a bajnok csapat képét közölték, és itt már előadták a bajnoki indulót is a mérkőzés előtt. Megint visszafújják. A labda a Skopjénál. Azt mondta Németh András, hogy ez lehet az, amiben bízhatunk, hogyha elhiszik magukról a macedónok, hogy már megnyerték a bajnokok ligáját. Tóth Tímea. Kár volt elkapkodni, Mrazikova azért visszaszerzi, Kirchner. Kicsi Eszter. Csereamieinknél Pádár Ildikó érkezik, és jön Benyási. 1-0-ra vezet egyelőre, a 4. percben a Skopje. Itt jó lenne most már gól dobni. 7 méteres. Nagyon jó volt Citi Eszter betörése, megvan a büntető. Azt hiszem Farkas Ágnesra vár már a feladat, mint a hazai mérkőzésen is, hogy értékesítse a büntetőt. Na nézzük Farkas Ágnes. Fölényesi. Ez kár, ezért nagy kár. Na nem baj. A folytatás. Nem, lépéshiba volt, miközben szabálytalankodtak. Bojanova ünnepel, szólnak neki a bírók, hogy kicsit jöjjön vissza, mert még dolga lesz itt a kapu előtt. Bojanovára kell nagyon figyelni, ő 9 gól dobott a budapesti mérkőzésen, 6-ossal láthatjuk, itt pedig Kastratovics 3-assal. Most van Bojanovánál a labda, de hát aki látta az első meccset, úgy is emlékszik rá. Aki pedig nem látta, most megismeri, remélhetőleg nem olyan formájában, mint Budapesten. Bojanová. Gyönyörű sugár! Bravo Timi! Ezek nagyon kellenek majd, és most már jó lenne goldot, hiszen az 5. percben járunk. Mrazikova. Farkas gól! Ez az Ági! 1-1. Nem szabad megtörni, és akkor előbb-utóbb ők lesznek idegesek. Dino próbált meg spárgázni. Elmondtuk már többször, 1971-ben játszott megdöntőt a Ferencváros, és akkor Pozsonyban kikapott 11-9-re a Spartak Kijevtől. Meg lehet az első arany. Ez egyébként a 112. európai kupamérkőzés a Hertha TC-nek. Ezt még a beutazás előtt mondta el nekem Elek Gyula, az akkori sikercsapat edzője, és Kastratovics a második gólját dobja. 2-1. Győzelem, egy döntetlen és mindössze az említett Koprivnica elleni vereség. Ez a Skopje hazai mérlege. Hol? Ez az! Pádár Ildikó Farkas remek bejátszása után. Gyönyörű! Újabb egyenlítés, 2-2. Percet tart a mérkőzés, azért fogom egy kicsit sűrűbben mondani, mert odahaza gondolom nincs óra, hiszen állnak össze az órák, nem lehet egy folyóórát bemutatni ott a képernyő tetején. Én itt viszont látom a helyszínen az eredményjelző táblát. Farkas szólod a Citynek. Malagova azt mondta, hogy Boszke legjobbja Európában. Malagova, ezt mondta Németh András. Gól! Kastratovics harmadik gólja. Jó lenne, ha leállna.
3-2. Jön Csupic, aki az első mérkőzésen azzal vétette magát észre, hogy abba ütött bele, aki éppen az útjába került Ferencvárosi részről. Itt aztán még nagyobb keret kap valószínűleg. Kiki elveszik. Kohut és Dola is egyébként egy alkalommal vezetett a Ferencvárosnak európai kupameccset, és azt mondta Németh András, hogy sajnos akkor borzasztóan bíráskodtak. Ujanova. Stratovic. Travikova lábbal. Budimir. Stratovic. Platon és Sugár. 2 méteres. 1996. január 20-án volt az a BL meccs, amikor a Ferencváros a Viborgal játszott, és nyert 26-22-re, akkor bíráskodott Kohut és Dola is. Ujanova, illetve Sugár. 8. perc végén járunk. 4-2. Nem szabad elketretlenedni, hiszen még nagyon sok van hátra a mérkőzésből. Emlékezhetünk a Fotex férfi csapatára, amely 2 gólos előnnyel érkezett Magdeburgba, és 5 góllal kapott ki. Ott az volt a baj, hogy többször is elengedte a veszprémi csapat a Magdeburgot, és utána már nem tudott felzárkózni. Na ezt nem szabad most csinálnia. Radinak, kapufa, bal szerencse. És egy sárga lap Platonnak, akkor reménykedjünk, hogy 7-es is, így van. Érkezik is Farkas Ágnes. Jól van. A kapufával egyébként az első mérkőzésen is hadilában állt a Herceg TC. Jó néhányszor a Skopjénak segített a kapufa. Törlésre kell válni, ott lehet látni most már azt az úriembert. A partvisszal. 9. perc. A második 7-es percben Ági. Hát ez luxus. Farkas veszi el egy pillanatra. És indítanak. Erzsalieva. 5-2. Hihetetlen lendülettel érkezett. 3 gól. Most a Skopje meggyőzte. Perc alatt 2 hetet hagytunk ki. Benyák. Farkas. Hatalmas pofont a Platontól. Ott volt persze Csupic is. Farkas. Kiki. Minus. Elveszi a labdát a Skopje. Bravikova küzd még érte. És nem tudják megállítani. Kirchner keveredik át a másik oldalra. Platon löki, és nem adnak 7-es. Nem adnak 7-es. Hát akkorát lökött rajta, hogy az nem igaz. Nem is nézte a labdát Platon. Benyák. Farkas. Felemelést fújtak. Hát én nem láttam, hogy fölvette volna a védekező pozíciót valahova. Tehát lehet, hogy elfogult vagyok. Orosz játékos a Volgográdban szerepelt korábban is, mondta is Németh András, hogy megpróbálták megkörnyékezni, de nem sikerült annak idején megszerezni. Íme a
hazai szurkoló tábor. Nagyon magabiztosan nyilatkoztak a hazai versenyzők, nagyon magabiztosan írtak az újságok, szinte semmibe vették a Herceg-TC eredmény sorát. Pedig óriási bravúr, hogy a Ferencváros idáig eljutott. És azt mondták a lányok, bravúr, bravúr, de hát ha már idáig eljutottunk, akkor jó lenne, hogyha meg lenne a BL siker. Egyetértek. Ujjanová, Kastratovics. Tóth-Tímeával ütközött. 11. perc a mérkőzésen, 5-2-re vezet a Kometál Skopje. Budimir. 6-2. Nagyon kell figyelni, lányok. Ha most elmennek, nem tudjuk megfogni őket. Kiabálni teljesen felesleges, és hallja egyik játékos sem a másikat. De hát valahogy megpróbálnak kommunikálni a mieit. Farkas. Most fújják csak le. Pravikovát védte egyébként Dinu. Nem szabad neki lábra lőni. Szabaddobás. Gólt kell szerezni ebből az akcióból. 12. perc. Benyásmester és Dinu. Óriási formában védett. Sajnos ez az igazság. 2 méteres. Sárga a Pravikovának és büntető. Itt van Dinu. Nagyon elkapta a vonalat. Szerzalieva a képen. Korábban ezt is elmondtam, már Kiselyeva néven játszott. 5-2-nél, vagy 6-2-nél Bujanová. Sugár! Ez az! Timikém, nagyon-nagyon kellett. Farkas, csak át lövünk-e gólt? Benyás. Farkas át. Látom védekezik szerepemben. 2 méteres. Csak kidobja be. Lehet, hogy Citynek kell megpróbálnia. Oda is sétál City Eszter, aki vezetni tanul, az elméleti vizsgákon már túl van. Hát irányítsuk be azt a labdát, nem igaz, nem igaz! A harmadik hetesünket hagyjuk ki. Dinu megbabonázza a magyarokat. Kettő, 13. perc. Németh András itt áll az orrom előtt. Szegény nem nagyon tud mit szólni. Budimir. Ez bizony szabálytalan volt, kétségtelen. Kovács nem kívül keményen állította meg Kovács Veronika Budimir. Ujjanová. Kastratovics. A palánkról jött vissza. Nagyon kicsi a hely, ugye mondtam, hogy ez kis tormacsarnok. Ez az, Kirchner. Be kell vágni a szemük közé. 6-3. Végre egy picit el tudtunk lépni a Skopjétól már úgy, hogy pici emberforhoz jutott a Herceg-TC és Kirchner használta ki. Ujjanová. Budimir. Kastratovics. Óriási lögdösődés, Tóth-Tíme is a földre került, nem csak Kastratovics. Mellettem Radnóti László, a Magyar Rádió riportere, ha esetleg behallatszik, akkor ez annak köszönhető, hogy mint a heringek úgy ülünk itt a partvonal mögött. 6-3 az állás, 14. perc a mérkőzésen.
És ezzel összesítésben plusz 1 a Kometás Skopjénak. Bujanová. Budimir. Bujanová. Elépte, nagyon jó. Nagyon jó ítélet. Tetszett ez a Cseh Sporiktól. Föl lehet jönni 2 gólra. Farkas. Zsiru. Farkas Áginak nem megy. És Zsirut élteti a közönség, az a közönség, amelyik korábban nem is ismerte, csak ellenfélként. Gondoljanak bele, mint hogyha a Bajnokok Ligája döntője előtt a focira gondolok, miközben Kastratovics lő egy kapufát és Platon lövi fölé. Szóval, mintha a labdarúgó BL döntő előtt a Leverkusen leigazolta volna Rivaldót. Körülbelül ilyen az egész szituáció, ennyire sportszerűtlen. Vagyis hát rossz a kiírás. Kastratovics. 6-3. És az első félidő teréhez érkeztünk. Supics jön védekezésben, a mieinknél pedig Benyács és Pádár Ildikó. Pádár Ildikó cipőjét igazította meg Siti Eszter. Farkas. Láb. Pádár lögdösik óriási elánnal. A skopjeiek. Siti. Benyács. Gól. No vajon megadták-e? Megadták. Jól van Bea. Benyács Beatrix 6-4-re alakítja az eredményt. Budapesten 1 gól dobott, most már megvan ez az 1. Picit gondolkoztak a bírók, hogy befújják-e támadópadnak, szerencsére nem tették. 6-4 tehát. Ugyanúgy 2 gól a különbség, mint amennyivel a Ferencváros nyert, de már 3. Malahová az első gólját dobja. 7-4-re vezet a Kometás Skopje. A Skopjénak is vezettek persze ezek a bírók. 2-szer győzött, egyszer pedig döntetlent játszott a Macedón Gárda. Utóbbival kiegyeznénk már csak azért is, mert City lő egy gólt. A képen Pádárt mutatják, de City Eszteré a gól. És összeszedte magát. A Herceg Tészín nagyon megfogta a hangulat az elején a lányokat, azt hiszem. 2-2 után nagyon elment a Skopje 6-2-re, azóta magához tért a Fradi, és elveszi a labdát a hazai csapat. Jól van. City. Farkas szerzi vissza. Bravikova és Zsiru. Őrület, hogy miket véd. Malahova. Ott nem lehetett. Azt akartam mondani, hogy nem lehet bántani, hiszen úgysem tudja bedobni onnan. Szabaddobás. Készben mutatja, hogy törölni kell. Hát csak úgy mondom, hogy mindenki olyan, mintha a Palatinusról jött volna itt a csarnokban. Borzasztó nagy a pára, mindenki izzad. Az állás, a 18. percben járunk. És 2 góllal vezet az a Skopje, amely 2000-ben BL döntőt játszott, de itt olyan botrány volt a meccsen, erről Budapesten már beszéltem, de ha valaki nem látta azt a mérkőzést, akkor a botrány volt, hogy megverték Gunnar Prokopot, a Hypo menedzserét, és utána 1 évre eltiltották a nemzetközi kupaküzdelmektől a Kometás Skopjét. Szóval ebből is gondolhatják, hogy milyen a hangulat itt a csarnokban. Az volt a BL történetében az egyetlen olyan eset, hogy nem tudták a csarnokban átadni a kupát a végső győztes Hypo Niederösterreichnek. 1 órával később a szállodában vehették át a trófeát az osztrákok. 2 méteres és 2 perc Citynek. Ember hátrányban a Herceg TC. Erzsalieva
ezt is elmondta Németh András, és láttuk az első meccsen is, hogy többször betör beállósba, második beállóként a szélső, hogy ő rá is figyelni kell. Megint sugár, és aztán bent van. A mindenség itt, hogy a kipattanó valahová élet. Sugár tíme a bravúrja pedig. 8-5. Lábbal kirúgja Sugár, és Szemszky nem figyel a kipattanóra. Tímea. Ütszer. Farkas. Mellé. El kellett dobni, mert lassan elvették volna a labdát a mieinktől. Binu indít. Alaková. Onnan nem lehetett bedobni, jól van. Elkapkodta a Kometát Skopje. Jöhet a Herceg TC. 1-10 másodperc még a büntetésből. 8-5-ös Skopje vezetés a 19. perc végén. Farkas. Radikova. Jó lenne egy bravúrgól. Ott van Benyács! Benyács második gólja a mérkőzésen, és ember hátrányból szerez gólt a Herceg TC. 8-6, gyönyörű gól. Ezt nem tudja Dinu sem hárítani, visszahúzza mozgással ellentétes irányban. Ezek kellenek, ezek az egyéni vállalkozások. Ujanova. Malahova marad üresen, Sugár! Elképesztő ez a lány! Sugár Timi kiabálja, az a több mint 100 magyar szurkoló, aki ide érkezett, itt van a mieink kapusa. Nézzük most a Herceg TC támadását, Farkas, szabaddobás. Egyébként nem csak Budapestről érkeztek szurkolók, miközben visszajön Pádár Ildikó, tehát kiegészül a Herceg TC, szóval nem csak Budapestről érkeztek magyar szurkolók, hanem itt vannak a Kövességről is. Ez most mellé, és a nemzetközi békefenntartó erők magyar katonái is itt vannak a csarnokban, szorítanak a Herceg TC-nek. 8-6 a Skopje javára, 21. perc. Bujanova. Kalinicsenko a pályán, aki egy gól dobott mindössze Budapesten. Kisebb fajta lökés, Bujanova, Ferzalieva megint megy be második beállónak, szabaddobás. Végig bekalandozik Ferzalieva, aki Kiszeljevan éven 8, illetve 5 gól dobott a 2000-es sorozatban a BL-ben a Fradinak. Farkas figyelmeztetik a játékvezetők. 7 gólos különbség. 27-25 volt ugye a Kőbányai úton, ami azért fontos, mert ha 2 gól lesz, és azért ezzel is számoltak a lányok, akkor az is dönthet, hogy hány gól dobunk idegenben. De hát micsoda izgalmak lesznek még itt. Kastratovics jól vált Ferzalievával. És 7-est adnak. Farkaságét belökték, és ezért büntetőt kap a Kometát Skopje, ugye logikus. Kastratovics a 7-essel, ha van még, aki vállalkozik Sugárral szemben. Megkezdődik a 22. percból. Kastratovics 4 gólos. 9-6, megint 3 gól a különbség. Kétszer. Benyáshoz, Benyáshoz lökik el. Ujanova kap 2 percet. Emberelőnyben a Herceg TC. Valóban durva szabálytalanság volt, de hát mondhatnám erre, hogy a Ferencváros csarnokában 83 ilyet csináltak megtorlatlanul a skopjeiek. Nem baj, most jól jön ez a kiállítás. Itt löki el Bujanova Benyásot.
Krupics ennél 1000-szer komolyabbakat csinált. Ott egy főszurkoló. És gól! Farkas, jól van! Második gólja Farkas Ágnesnek, aki hagyott 7-esek után. 9-7. Szépen ment föl. Ezt kell csinálni. Dinu nehogy azt higgye már, hogy minden lövés hárítani tud. És most még több mint másfél percig emberelőnyben a Herceg TC. 9-7 az állás. Jó lenne, hogy a gólgazdag meccs lenne, mert akkor a 2 gólos vereség is beleférne a végső sikerbe. Ilyenekre is gondolni kell. És hát gondolom közénybe a bent rágja a körmét a stúdióban. Borzasztó lehet onnan nézni. De még mindig jó, hogy legalább látjuk a meccset. Kastratovics. Farkas ott van mellette 5-össel Velkova. Először a mai mérkőzésen a pályán, Budapesten nem dobott gólt. Rossz bejátszás. Azonnal adnak egy szabad dobást a csehek. Még 50 másodperc. Kastratovics. 5 gólos. 10-7. A budapesti meccsen Bujanova remekelt, most Kastratovics a vendégektől, vagyis hát ugye Budapesten még vendégek voltak. Farkas! Nem tudom mennyire látszott az ismétlésből, de Farkas Ágnes újabb gyönyörű átlövés gólja. Ez a válasz azonnal. 10-8. És most van az az időszak, amiről beszéltem, hogy Podgoricában is tartotta magát a Herceg TC, és nem engedte el az ellenfelet. Hát most ugye 2-2 után volt az a rossz időszak, amikor 4 gólt kapott a Fradi, de azóta visszaállt a rend, és hogyha ezt a 2 gól, 1 gól, 2 gól különbséget tudjuk tartani, az nagyon jó lesz. Az sokat sejthető lehet a második félidőben. 24. perc egyébként a találkozón. Budimir megpróbálta ellökni Kovács. Láb, és indulhatunk. City, Radikova, háta mögé kapja! Esztike! Budimir. Szerzalieva. Gól. Elfogadotta be. Mi indultunk, kérem szépen, és ez egy nagy hiba volt sajnos. Egy gólra följöhetett volna a Herceg TC, helyett 3 gól a különbség. No, nem baj. Kiegészül szerte a kommentárskopja, Benyás, Farkas, City, Radikova. Szépen kivált reklamára. City, nem fújnak szabálytalanságot. Harakova, gól. 12-8. De kellett nekem arról beszélni, hogy tartja magát a Herceg TC. Kétszer elveszítjük a labdát, kétszer boldognak a macedónok. (12-8) és 5 perc van hátra az első félidőből. A szurkolók akik ünnepelni szeretnének a meccs végén. Önök pedig gondolom oda-haza. Benyás, úristen, mit csinálnak vele. Kalinicsenko. Hát, hogyha Bujanovát kiállították, akkor ez is lehetett volna egy 2 perc. Dinuvéd. És lökés. Szabaddobás a kommentát Kopja javára. Kétszer fut vissza a helyére. Sajnos most megint egy rossz periódus a Fradi játékában. 12-8-ra vezet a Skopje. (14-13) volt az első meccsen a félidő, tehát eddig kevesebb gól születik, amennyire nagyjából átlagban ki lehet számolni, mint a budapesti találkozón. Budimir. Bujanova.
Kastratovics. Budimir bejátszása. Bujanova húzta össze magát, miután kapott egy pokit. No nézzük, mit mondanak itt. Az egyik játékvezető kijött ide a zsűriasztalhoz, de hát csak macedónul mondták be. Fogalmam nincs róla, hogy mit beszélnek. Az egyik szurkoló majdnem a pályánál, lehet, hogy erre figyelmeztette a bíró a közönséget. Ott a kép alján látni, hogy legyezi magát az egyik biztonsági ember, itt pedig Kastratovics. Ugye Podgorica meccsen is volt, ugye játékosoknak kellett tisztítani a közönséget, de hogy lefújják a játékvezetők a mérkőzést. Most egyébként tanulva 2 évvel ezelőttiből az Európai Szövetség magához kérette a macedón szervezőket, és figyelmeztette őket, hogyha megint botrány lesz, akkor az nagy baj Kometa Skopje szempontjából. De hát mi minősül botránynak? Farkas. Kravikova, óriási szlök rajta Ferzalieva. Mindent megengednek nekik sajnos. Időt fog kérni Németh András, már leadta a zöld T-betű. Ez most körülbelül 30 centire tőlem történt, úgyhogy lehet látni. Most jönnek ki a bírók, és ha ott ülünk, ahol az az úriember mutogat, mögöttük. Hát nagyon nehéz ez a mérkőzés, ahogy arra számítani lehetett. 12-8-ra vezet a Kometa Skopje, és a 27. percben járunk az első félidőben. Említettem már a Skopje hazai mérlegét az európai kupákban. 1993 óta, tehát amióta Németh András irányításával indul az európai kupákban a Fradi, 42 mérkőzést játszott vendégként az európai kupákban, hazai pályán ezek közül 35-öt megnyert. Idegenben persze már közel sem ennyire rózsás a mérleg, 40 mérkőzésből 11 siker, azért ez sem rossz, 5 döntetlen és 24 vereség. Az elmúlt 3 évben csak 3-szor nyert idegenben a RCFC, 1999 őszén a Szent Gallen ellen 39-17-re, 2001 januárjában a Lützelinden ellen 30-24-re, és utána 8 sikertelen mérkőzés következett, majd a podgoricai siker a 32-31 április 21-én. Jó lenne, hogyha most esetleg folytatódna a sorozat, tehát ehhez nagyot kéne fordulnia a játék menetének, valljuk be őszintén. Belkova lökte fel Sitit. Ezt mondta Németh András. Döntő lesz a játékvezetők hozzáállása, az a stílusa, hogy vezetik a mérkőzést, mert odahaza nagyon nem tetszik a Fradinak, hogy ennyire engedték a kemény játékot a lengyel bírók. Befogják Farkas. Farkas. Kicsi egy kézzel szelídítette meg. Kravikova, Kirchner. Gyakorlatilag végig lögdöszik a mieinket, ami hát persze benne van a kézilabdában, csak valahogy nem kéne torolni. Bármit próbálnak a lányok, egyszerűen szabálytalankodnak. Tessék most Pádára, és gól! Így is bedobta Pádár Ildikó. Remek villanás a második gólja a mérkőzésen. És meg itt hosszabb idő után RCFC gól, 12-9. Az utolsó 2 perc az első félidőben. 3 gól a különbség, ez még nem tragikus, ez még visszahozható úgy, hogy a Ferencvárosé legyen a BL trófea. Kovács szerzett volna a labdát, pontosabban szerzett is, csak éppen visszafújták a bírók. Tóth Tímeát láthatjuk egy pillanatra a közeli képen.
Bujanova, Budimir. Borzasztóan kell figyelni. 1-1-ben. Most éppen ezt tette Kovács, amikor ellökte a macedónok 9-es számú játékosát. Andriana Budimir, jugoszláv játékos, 22 esztendős. Ő tehát a fiatalabb korosztály, egyébként jóval fiatalabb a Herceg FC átlag életkora, közel 5 évvel, mint a Skopje. Sugár! Nagyon jó, hiszen 1 perc van hátra az első félidőből, és bejöhet 2 gólra a Fradi. Úristen, mekkorát kap a City. Hát ez már mészárlás. Ez már borzasztó. Lendületből jön valaki és orba vágják. Még szerencsé, hogy nincs komolyabb sérülés. Puff! Malakova volt. Ez a nagyon kedves hölgy. Na nézzük a 7-es. Pályán Lővi Dóra. Megijedtem egy pillanatra, hogy hol ment a labda, de szerencsére a hálóban kötött ki. Első gólja Lővinek, 12-10. És emberelőnyben a Herceg FC, hiszen kiállították az iménti jelenetért Malakovát. Ember hátrányban fejezi be tehát az első félidőt a Skopje, és ember hátrányban kezdi a második félidőt a Skopje. Viszont ők kezdik majd azt a játékrészt, hiszen ezt a Fradi kezdte. Szerzaljeva. Most alig, hanem az utolsó másodpercekre hagynak majd egy lövést a macedónok. 15 másodperc az első félidőből. Itt 7-es adnak? Nem csak szabaddobás. Viszont 2 perc Kovácsnak! Na jó. Akkor nem lesz emberelőny a mieinknek a második félidő elején. Gyorsan elintézték a csehbírók. Sugár figyel. 11 másodperc. Föl is néz az órára Sugár Tímea. Ezt a pillanatot kapta el éppen a kamera. Nyugodtan kijelenthető világklasszis kapus, pedig nagyon-nagyon fiatal. 1977. októberében született Sugár Tímea. Még kicsoda évek állnak előtte. Nastratovic, ez az, le kell fogni őket. 2 másodperc az első félidőből, és letelik az idő. Letelik az időn túli szabaddobás. Hát ha így maradna, most már ugye önök is látják, akkor maradna az a 2 gólos különbség, ami még talán nagyon sok talánnal jó lenne a Fradinak. Egyelőre azonban kevesebb gól születik ezen a mérkőzésen, mint Budapesten. Lepattan tehát a blokkról Bujanova kísérlete. Ennyit az első játékrészről, kedves nézők. Hősiesen küzdő Ferencváros egy pokoli hangulatú csarnokban 12-10-re vezet egyelőre a Skopje. A remények még mindig élnek. Kedves nézők, 12-10-re vezet tehát a Kometa Skopje a Bajnokok Ligája visszavágó mérkőzésén. Kökényvel együtt nézzük a mérkőzést. A körmédet mennyire rágtad le, hogy Faragó Richárd kérdésére válaszoljuk? Hát volt rá alkalmam, hogy idegeskedjek, meg szerintem még a második fél időben lesz rá alkalmam. Az a jó, hogy 4 gólról mindig azért sikerült felzárkóznunk, tehát azért ennek van lélektana, hogy 4 gólról nem ők mennek előtre 6-ra, hanem mi jövünk föl 2-re, tehát egy kicsit azért az önbizalmukat azért tépázzuk rendesen. Kezdjük az elejétől, mert rögtön az első másodpercekben Farkas Ágnes eltalálta a felső kapufát, majd volt egy kimaradt 7 méteres, és az ember önkéntelenül arra gondol, hogy ilyenkor megijed-e a csapat, vagy a játékosok megijednek-e? Igen, én a Farit féltettem, mert szerintem nem volt jó, hogy ejtést választott, de hát végül is az ő felelőssége, és már nagyon sokszor bebizonyította, hogy ejtéssel is be tudja venni az ellenfél kapuját, csak hát a másodikat is kihagyta, ami szerintem az elsőnek a folytatása, és utána az Esztike is kihagyott egy 7-est, és nekem a tavalyi Viborgi elődöntő egyből beugrott, amikor 5-7 méterest kihagytunk, de most a Dóri azért a 4-et már belőtte, úgyhogy remélem, hogy ő most be tudja majd lőni folyamatosan.
Akik látták az első mérkőzést, tudják, hogy Dino ott is szenzációsan védett. Mit lehetne tenni ellene? Te így látva az első félidőt, illetve az előző két félidőt, mit mondasz? Szerintem a végén már megtalálták azt, egy picit kivártak az átlövésekkel, elmozgatták a kapust, és akkor már jobban sikerültek. Az elkapkodott lövések, amikor belekényszerítjük magunkat végül is, hogy előjük a labdát, azokat lefele tudjuk általában lőni, és lefele elég erős a Dino. Vannak egyébként képeink is, természetesen az első félidőből, és ami igaz volt Farkas Ágnessel kapcsolatban, illetve Dinóval kapcsolatban, az igaz Sugár Timivel, mert ő hát szintén csak szenzációsan védett. Igen, a két csapatból azt hiszem, hogy a két kapus a legjobb, a mezőny legjobbjai, nehéz is eldönteni, melyik kölyük jobb, hát hál' Istennek a Timi is szenzációs formában véd. Itt lehet látni azt a találkozó elején kiadott Farkas Ágnes 7 méterest. Említetted még rögtön itt a beszélgetés elején, hogy kétszer is elment 4 góllal a Skopje, 6-2, illetve ugye volt 12-8. Ha jól emlékszem, a Podgorica ellen is ez volt a recept, hogy a Fradi ott tudott maradni szorosan. Igen, a Podgorica nyakán egy kicsit talán jobban ott tudtunk maradni, illetve a második félidőben már át is tudtuk venni a vezetést. Remélem, hogy itt is a második félidőben már egy kicsit nyugodtabban játszunk. Azért jellemző, hogy egy döntőre mind a két csapat ideges. Itthon is ideges volt mind a két csapat, kint is ideges mind a két csapat. Szóval a döntő az teljesen más, hát nem lehet szép kézilabdát várni, nem lehet azt, hogy brillírozzanak a játékosok. Itt egyelőre a két kapus brillírozik a támadásba, mind a két csapat kicsit most gyengébb. Szokták mondani, hogy a jó csapatnak az a mutatója, hogy van mindig valaki, aki tovább lendíti az együttes. Most Benyács volt 6-2-nél, aki 2 gólt is szerzett, és fölzárkózott megint az együttes. Igen, úgy érzem, hogy azért az Esztire meg a Farira nagyon-nagyon figyelnek, és át kell venni valakinek a szerepét. Tehát a Benyácsban kevesebbet játszott ebbe az idénybe, és rá kevésbé számolnak, nagyobb helye is van, ezt ki kéne jobban egy picit használni, szerintem bátrabban kéne lövöldözni, illetve kinyílnak a falból, és a Pádár Ildi is tudott már gólokat lőni. Az első találkozón 9 gólig jutott Bujanova, most Kastratovics hát egyelőre igen jól játszik, és 5 találatnál tart. Valami változás várható a vele kapcsolatos védekezésben? Szerintem biztos, hogy az András egy kicsit megszigorítja, tehát az Esztinek mondja, hogy jobban figyeljen oda, próbáljon meg jobban kihelyezkedni a lövők kezére, mert tényleg most inkább ő a megoldhatatlan, bár ő is az elején inkább, tehát a meccs elején volt veszélyesebb, aztán kicsit ő is a Timi elbizonytalanította. A második 4 gólos különbség ijesztő volt, mert 3,5 vagy 4 perc volt hátra a félidő végéig, és elment megint 4 góllal a Skopje, de valami miatt megint föl tudtunk zárkózni. Mi történt szerintem? Talán az, amikor 4 góra elmegy a másik csapat, és akkor mindegy alapon, lemegy az idegesség, hogy akkor most már 4 gól van, és akkor elkezdünk egy kicsit nyugodtabban kézilabdázni. És ugye arról se feledkezünk meg, hogy Lövi belőtte azt a 7 méteres. Igen. Tehát ez szerintem lélektanilag nagyon fontos volt, hogy a Dóri belője, mert igazából ők 3-an szoktak 7 méteres lőni, tehát ha mondjuk a Dóri kihagyta volna, akkor utána az András megint azt hiszem, hogy a Farit küldte volna oda, valószínűleg a Fari is már ezután belőtte volna, de most egyelőre a Dóri, ez nagyon kellett, hogy ez a 7-esbe menjen. Köszönöm szépen, és nézzük, kedves nézzük a második félidőt, amely hamarosan kezdődik a helyszínen. Faragó Richárd a kommentátor. Képen azt láthatják a kedves nézők, ahogy a Kommetár Skopje bajuszos edzője Alexander Panov az utolsó utasításokat adja lányainak, a másik oldalon pedig ugye ott a sarokban láthatjuk a Ferencvárosi hölgyeket. Szóval 12-10 az állás, és emlékezzünk arra, hogy mindkét oldalon van egy kiállítás. Malachova 1 perc 1 másodpercig nem jöhet még vissza, ami rosszabb hír, hogy 1 perc 50 másodperc van hátra Kovács Veronika büntetéséből, tehát amennyiben kiegészül majd a Kommetár Skopje, akkor több mint fél percig emberelőnyben lesz a macedón együttes. Említettem már ezt a bizonyos Hipó elleni döntőt, Ausztriában akkor 9 góllal kaptak ki 2000-ben, otthon pedig 2-vel nyertek, és mint mondtam, Gunnar Prokop edzőmenedzser egy néző leütötte, ezen kívül öngyújtókkal és cipőkkel dobálták meg az osztrák játékosokat, 100 000 shilling büntetést kellett fizetniük, és nem indulhattak 1 évig a kupákban. Hát sokkal nem lett jobb a helyzet, azért ezt nyugodtan
személyes tapasztalatból mondhatom. Itt pedig még a jelek szerint, azt hiszem ez a hölgy, amikor besétált, hogy énekelni fog, de hát lassan most már kéne jönni a csapatoknak, mert már mindenki itt van a fedélzeten, és készek a játékra. Sugár Tímea ugyanolyan parádés teljesítmény, mint az első mérkőzésen. Farkas Ágnes és Siti Eszter mindketten hagytak ki büntetőket. Itt pedig a másik oldalon Andriusenko, aki a mai mérkőzésen még nem játszott, Budapesten egy gólt szerzett, a 11-es számú hölgy, ő egyébként 25 esztendős és orosz. Orosz és román vendégjátékosok a Kommetás Skopjéban. Kirchert láthatjuk, és belegített Pádár Margó, aki ma még nem jutott szóhoz, de lehet, hogy esetleg pályára küldi őt Németh András. És Platon, aki 2 gólt dobott Budapesten, és ott nem annyira sikerült semlegesíteni az eddigi megítélésem szerint, mint ezen a mérkőzésen. Nem véletlenül elemezték ki a hazai mérkőzés felvételeit Németh Andrásék, mindenre fölhívta az edző a figyelmet, és a játékosok például Platon semlegesítésében remekül hajtják végre a feladatot. Na nézzük a második félidőt. 12-10-re vezet a Kommetás Skopje, és ha egy gólra sikerülne csökkenteni a hátrányt, akkor a Herceg a BL trófeával érkezne haza Budapestre. De annyit szögezzünk le, akárhogy is alakul, és ez nem előre bármilyen mosakodás, vagy semmi ilyesmi, miközben Sugár óriási bravúrja megint, tehát bárhogy is alakul, ez a csapat erőn felül teljesített. A legjobb 8 közé jutás volt az elsődleges féle, soha nem árt kihangsúlyozni, és ehhez képest itt a döntőben a Herceg TC továbbra is esélyes a végső győzelemre. Farkas, Siti, Zsűrihez került ki oldalra, és Zsűri szinte betakarta a kaput. Kastratovics nagy lendülettel jön. Gól. 6 gólos Kastratovics. 13-10. Kastratovics a Skopje legjobbja ezen a találkozón. Kiegészültek a macedónok, ember hátrányba tehát a Herceg TC, Siti Eszter, Farkas Ágnes. Kalincsenko miután lefogta Farkas, megigazítja a Skopját. Ezúttal Benyás ütközött Bujanovával. Jó lenne kihúzni ezt az ember hátrányt ezekkel a szabaddobásokkal. Még 8 másodperc. Siti el fogják tenni előbb-utóbb a labdát, de hát mégis szabálytalankodnak, azért gondoljunk ebbe is bele, és jöhet Pádár Ildikó. Jól van, sikerült megtartani a labdát, most már csak gólt kéne dobni. Siti megy fel, gól! Minden kívánságom így teljesüljön. Siti Eszter 2 gólos. 13-11, szép mozdulat. Minu, aki ugyanúgy parádézik, mint Sugár, mindkét kapus extázisban véd a döntő mindkét találkozóján. Tehát nem a kapusok közötti különbség dönt, mint ahogy sokszor bármelyik csapatsportágban elmondható. Budimir kapott egy elefántpuszit, azért oda tudott bicegni Budimir. Bujanova kéri el, őt is jól semlegesíti a Herceg TC, eddig csak egy gól dobott. Berzalieva, és már belefújtak. Szóval amikre nagyon készült a Fradi, Platon, illetve Bujanova semlegesítése az eddig tökéletesen se kerül, sajnos Kastratovics 6 góljával nem tud eddig mit kezdeni a Herceg TC. Lépéshiba! Lépéshiba, és feljöhet egy gólra a Herceg TC csapata. Farkas, Tóth Tímea, Dinuvéd. Kár volt, talán egy kicsit elkapkodta a magyar csapat, és középen ott törölni kell, közben Budimirt láthatjuk. Említettem már, hogy az előbbi sérültéssel volt ott sétált
tájlalta a lábát, és most megint, amikor az előbb bevetődött, akkor a jelek szerint megsérült Budimire. Lesétál, és Kalinicsenko jön kettessel a pályára, itt pedig megint Dinu. 30 esztendős a román kapus, Kutupán, azaz Dinu nevén. Kalinicsenko, Bujanova. 13-11-re vezet a Skopje, pontosan 3,5 perc telt el a második félidőből. Bujanova. Platon, ezt bedobja. Első gólja a mérkőzésen. Egy pillanatra hagyták egyedül a mieink, és növeli Skopje előnyét. 14-11. Jó lenne úgy feljönni, hogy belül legyünk ezen a -2-n. Hogy de nagy kapuka. Viszont ami öröm az ürömben, hogy visszakerült a Hercegs-TC-hez a labda. Lővi, megint Dinu véd, és vonalra lépett a magyar játékos, viszont jó fejbe dobta Dinut. Na hát megközelebb talán nem áll oda. Ide a lassítás, Dinut kell lápolni. Bibis a szája mutatja. Se baj, Kastratovics megápolja egy picit. 4 perc 16 másodperc telt el a második félidőből, 14-11-es Skopje javára, és megint áll a játék. Sugár Tímea mutatja, hogy ott is törölni kell. Hát nem lesz rövid félidő, attól tartok. Most kell nagyon figyelni megint, nehogy elmenjen több góllal az ellenfél, miközben Dinu magyaráz Alexander Panovnak. 6 év alatt 3-szor játszott BL elődöntőt a Hercegs-TC, 1997-ben és 2001-ben a Viborg ellen. Így kiesett a Hercegs-TC, most viszont itt van a fináléban. És a legrosszabb esetben második, ami szenzációs bravúra. De hát ne induljunk ki a legrosszabb esetből. Kastratovics. Bujanova, Kastratovics. Kastratovics a mezőny legjobbja. 15-11. Indira Kastratovics, a csapat egyik korelnöke, 31 esztendős makedón játékos. Középen egy sérülés, Platon kap 2 percet. Lővit lökte el. Platon tehát a kiállított játékos. Emberelőnyben a Hercegs-TC csapata. Itt látható Lővi, az iskolai vizsgákra készül. Július 11-én államvizsgázik majd az eltén, még a repülőn is tanul néhány tételt. Jó beállítás, Pádár Ildikó gól! Szépen használja ki az emberelőnyt a Hercegs-TC, és Pádár Ildikó már 3 gólos. 15-12. Ebből az emberelőnyből lehetne profitálni, esetleg följebb zárkózni egy picit. Most kell nagyon keményen és fegyelmezetten védekezni. Kalinicsenko, Kastratovics. Lekerült a földre Ferzaliev, aki most mutatja a könyökét. Farkasági segítette föl. Egyébként is parázs a hangulat. Nem biztos, hogy kell az olajat önteni a tűzre. A folyamatos törlések. 5 perc 54 másodperc telt el a második félidőből. 15-12 a Skopje javára. És még 1 perc 19 másodperc van hátra Platon kiállításából.
Kalinicsenko. Szerzalieva esik el, Kalinicsenko. Nem történt semmi. Szerintem a labdát szerezte meg Farkas Ágnes, és utána hanyat vágta magát Szerzalieva. Hát azért besegített jobb kézzel Farkas Ági, most így a lassítás egy picit segített nekem is. Szabad dobás tehát a Skopjénak. Azért remélem nem hagyják kijátszani nekik ezt az 1 perc 4 másodpercet, ami még hátra van a kiállításból, mert akkor nem tud följebb kapaszkodni a Hertha TT. Kastratovic. Elég gyanús volt már, mint lépés hiba gyanús. Inkább szabad dobást fújtat a Skopjénak. Szerzalieva. Kastratovic 6, illetve 8 gól dobott 2 évvel ezelőtt a BL meccseken a Fradinak. Nem van. Egészen fura mozdulat, és megint 8 gólos. Ugyanúgy 8 gól dob, mint 2000 februárjában. Megpattan a lövés, és így 16-12. És az ellentéri a labda. Egy rossz passz után. 7 perce tart a második játékrész. A szurkolók beugrálnak a pályára. Elképesztő jelenetek. Platon a pályán. Kastratovic. Hát szóval ember próbáló feladat itt lépni, itt pályára lépni és itt játszani. Sugáré. Nem kell kapkodni Tini. Titi indul. Titi. Tudtine a gól. És jó lenne kiosztani egy 2 percet Kalinicsenkónak, de nem kap semmit. A nyakánál fogva állította meg és rántotta le Sitit. (16-13). Tudtine első gólja volt egyébként a találkozón. Budapesten 2-t lőtt. Kastratovic. 8 perc 10 másodperc az eltelt idő a második félidőből. Bujanova. 17-13. Előbb-utóbb el kéne kezdeni fölkapaszkodni, mert ezek a 4 gólos különbségek nem nekünk jók. Benyás körben, gyönyörű góldob. Remekül játszik Benyás Beatrix, aki hosszú sérülés után tért vissza, az első mérkőzésen már játszott. Nagyon szép. 3 gólos, 17-14. Ugye hallják a szurkolók biztatását. Mi is a nézők között tudunk ezért talán még jobban hallható. Kastratovic. Platon. Sugár. És vonalra lépett Platon. Na most lehet indulni, mert Platon még csak tápászkodik fel a földről. City. Természetesen szabálytalanság. Benyás Pádár Ildikó is lőri a pályán a Fradinál. Radikova. Egyelőre színről nem tudtunk gólt szerezni. Sem Radikova, sem lőri, sem korábban Kirchner. Farkas. Már befújták. De Kirchner 1 gólt dobott, bocsánat. Most nézem a statisztikámat. Benyás. Óriási pofont kap Kalinicsenkótól. Van egy nagyon jó módszer, tudnám ajánlani a bíróknak, ki kéne állítani valamelyik kopjait. Köszönöm szépen, Kalinicsenkót állítják ki. 10 perc 17 másodperc telt el a második félidőből.
és 2 percig emberelőnyben a Hertha FTC, reméljük nem lesz újabb kiállítás a mieinknél, mert ilyenkor ez szokott lenni a válasz. Tenyás, Farkas kötik a levegőben, Lővi, hihetetlen, elveszik a labdát, Farkason akkor átlöttek, hogy csak úgy forzott, Csukics. Hát ez az, hogy odaadják az egyik kezüket, majd a másikkal elveszik a kiállították ugyan Kalinicsenkot, de aztán nem fújták le ezt a nyilvánvaló faltot. Ezt már lefújták. 17-14-re vezet a Kometa Skopje, 1 perc 20 másodperc még a Ferencváros emberelőnyéből. És hát gondolom önök ugyanúgy izgulnak a Fradiért, mint én itt. Áll az óra. Most végezheti el a szabaddobást a Macedón gárda. Szerzalieva. Elkéri tőle Budimir. Kastratovic. Ez 2 perc lesz. Kovács vette el Szerzalievát. Ugye mondtam, hogy ez lesz a válaszlépés, hogy tőlünk is kiállítanak valakit. Szerzalieva semmi más nem csinál, csak folyamatosan dobálja magát a földre, és ezért szabad dobásokat, illetve kiállításokat harcol ki. 49 másodperc múlva már ők lesznek emberelőnyben. Ujanova. Budimir, 2 méteres. És 2 perc Farkasnak. Hát azt hiszem, most kezdik elvezetni a meccset teljesen. Azért ez nem volt kiállítás az én érzésem szerint. 2 méteres volt, de talán kiállítás nem. ...11 perc 39 másodperc telt el a második félidőből. 3 gólos különbség, és most lehet majd 4 a Skopje javára. Fölállnak a rendezők, semmit nem látok most a kapuból. Kastratovic kezében a labda. Kastratovic. Sugár! Őrület! Sugár Tímea! Szenzációs! Mindig akkor fogja meg, amikor már szinte előveszne a remény, és akkor véd egy ilyet. Marad a 3 gól különbség, de hát 2 ember hátrányban lesz 20 másodpercen belül a Hertha FTC. Úgy aztán nagyon nehéz bármit is csinálni. Gól! Nem! A mindenség, csak azt néztem, hogy gyönyörűen betört Benyát. Zsinuk is párgázta. Radikova. Már befújták. 3 másodperc abból a kiállításból, és több mint 1 percig 2 ember hátrányban a Hertha FTC mostantól kezdve. 13. perc a második félidőben. Radikova. Benyás. Az itt szabad dobás. Egészen a szakbatot tiktolja ki védekezését a Kometa Skopje. Persze tehet így, de jóval kevesebben vannak a mieink. Dinu véd. Most pokoli másodpercek következnek. Pontosan 13 perc telt el a félidőből, és 17 még hátra van. Ujanova. Sugár! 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 A reménysugár. Hát ebben a kislányban honnan van az energia, honnan van a lelki erő, hogy most egymaga tartja a lelket a csapatban. Ilyen bravúrokkal egészen káprázatos teljesítmény. Tóth a blokkol le. Kicsi. És Lővi hagyja ki, de akkor viszont már lökték.
Tehát ilyenkor nem fújják be. Kiegészült a Hertha TC. Alincsenko. És megint Sugár. Gyakorlatilag ugyanaz történt, mint a túloldalon, csak ezt most beadták, befúgták hetesnek. És hát minden nem tud hárítani Sugár Tímea. Ha nem dobunk gólt, akkor nem lesz remény a hajrára. Ugyanova. 18-14, megint 4 gól a különbség. Sorban kapják a heteseket, és valamit bedobnak, valamit nem. Kapufa, ott a kapu, Kirchner. Bravikova lövése még kijött, Kirchner viszont második gólját szerzi. 18-15. Most jól figyelt a kipattanóra Kirchner Erika. 14 perc, 23 másodperc telt el a második félidőből. Bocsánat, ha többször mondom az órát, de talán önöknek is segít, hiszen csak betájolni tudják, hogy nagyjából hol tart a mérkőzés, és itt minden másodpercnek szerepe lehet. 18-15 a Skopjénak. Ujjanova megy föl, jó a blokk, gyönyörű volt a blokk. Kirchner indul meg, Kirchner visszahúzni sem tudják, Kirchner, Bravikova, gól! 18-16! 2 gól a különbség. Egy szenzációs indulás Kirchnertől, és utána a passz is jó Bravikovának. Időt fog kérni Alexander Panov. Bravo, Hangya első gólja, ez a beceneve itt a csapaton belül a szlovák szélsőnek. És hát ugye ne feledkezzünk el, hogy szegény Tóth Enikő az ő posztján sérülés miatt nem állhat Németh András rendelkezésére, tehát Bravikova egyedül maradt most ott a szélen, nincs tartalékja. Alexander Panov azonnal időt kér, tehát 2 góra feljött a Hertha TC, megint egy nagyon fontos időszakot él túl, a Fradi egy 2-s ember hátrányt. Miklósovát is láthatjuk a cserekapust a képen, itt pedig Németh András. Rásérülés miatt már 25 évesen abba kellett hagynia a kézilabdázást, amikor a Ferencvárosban szerepelt. És nagyon fiatalon, 1992 nyarán kapta meg a Ferencváros női csapatát, akkor vette át a vezetőedzői posztot Elek Gyulától. 6 arany, 2 ezüst a kupákban, mármint magyar kupában, 5 arany, 3 ezüst, 1 bronz a magyar bajnokságban, Keki és Bajnokok Ligája döntő. Ezeket már elmondtam a budapesti meccsen is, de nem győzöm elégszer hangsúlyozni, mert 10 év alatt ilyen eredménysort felmutatni, hát ez is egy külön jelző, sort érne. No nézzük, 15 perc, 25 másodperc telt el a második félidőből. Szabaddobás, tehát a mérkőzés utolsó negyedébe léptünk, és 2 gól a különbség. Sajnos attól tartok, hogy kevesebb gól van ezen a meccsen, mint Budapesten, tehát -1-re kell majd jönnünk ahhoz, hogy megnyerjük a trófeát. Ezt tudta hárítani Sugár. Malakova 4. gólja. 19-16. Pedig hozzáért Tímea. Nagyon kevésen múlott, hogy meglegyen a labda. Szabaddobás, jól van. Kitit állították meg korábban szabálytalanul. Már azt hittem, hogy elengedik ezt is. Farkas Ágnes. Pádár Ildikó. És a lábához kap Csupics. Pádár Ildikó pedig a csuklóját vizsgálja, hogy működik-e. Itt van Mirjana Csupics, 29 esztendős macedón játékos. Ő is itt volt már a Skopje csapatában, amikor 2000-ben játszott a Fradi ellenük. Itt ezen a meccsen 4 gól dobott már, mint a skopjei csarnokban a Hertha TC-nek. 16 perc, 27 másodperc az eltelt idő a második játékrészből. 19-16-ra vezet a Kometár Skopje, és egyelőre összesítésben BL győztes.
Nem létezik, hogy nem 7-es. Hát City megindult, és ketten álltak ott belül, legalábbis én így láttam. Hiába próbálkoznak a magyar lányok. City megint csak szabaddobás. Hiába csinálnak bármit. Ha egy bíró nem védi meg a játékosokat, akkor bármit csinálhatnak. Persze, hogy ez a vége, hogy aztán el kell lőni, és védinó. Szóval nem fújnak semmi különöset a bírók, csak ilyen apróságokkal befolyásolják a mérkőzés állását. Hát ezek nem is apróságok ott belül a pályán. Andrushenko, Platon. Farkas szerzett labdát, szabaddobás. 17 perc, 30 másodperc az eltelt idő. Andrushenko vonalra lépett. Nézzük Cityt. Gyors leindulás, Mravikova. Ezt nagyon csúnyán fölé dobta. Nagy lendülettel ért fel az ellenfél kapujához a Hertha SZC, de kimaradt a helyzet. 3 góllal vezet a Skopje. Lányok, most kéne valami begyújtani a rakétákat, mint Han Solo-ék a Csillagok háborújában. Fénysebességre kapcsolni, és belüljönni, azon a -2-n belüljönni. Kastratovic. Vigyázni kell Farkaságit, nehogy kiszórják. Bujanova. Kastratovic. Ez most Falk, megdobja. Így is bedobta valahova. Megint 4 gól a különbség. Egyébként meghetett volna. Hova 5 gólos. Farkas. Nagyot kapott. Büntetőhöz jut a Hertha SZC, Farkas Ágnes kell ápolni. Azonnal fut Tálai doktor, és egy óró, Nemecsek László. Rosszul érkezett le a földre Farkas. ...20-16 az eredmény. 19 perc, 8 másodperc az eltelt idő a második fél időből. Egyre fogy az idő. És sajnos most megint nagyobb a különbség, mint korábban. Labdával lőni Dóra. Lőni és Sinu. Gól. A Lővinek helyén volt a szíve, a második gólja. 20-17. Ezt már biztosan lassítják, legalábbis én nem láttam lassítást itt. Bujanova. Szerzaljeva. Kalinicsenko. Kastratovic. Bujanova. Most figyeljünk Kastratovicra. Kalinicsenko. Kastratovic. Remek védekezés egyelőre. Ez iránylasszis gól volt. 21-17. Nincs ember, aki kivédje. Megkapja, és egy szétcsavar. Aztán Dinu véd. Pádár Ildikó megy oda. És belépnek ugyan, mutatja is Pádár, 3-an álltak belül, kedves nézők, ugye látják önök is. 21-17. Hát itt el fog szabadulni a pokol, ha a Skopje nyer. Nem tudom, mi lesz a magyar lányokkal, mert biztos, hogy be fognak futni a pályára a macedón szurkolók. Ezt egészen biztosra veszem. Aztán legfeljebb büntetést fizetnek.
Bujanova. Kalinicsenko. Szerzaljeva megint a földön menetrendszerűen. Átfogy az idő, 9 perc van csak hátra. Hát innen már nagyon nehéz lesz. Időt kér Németh András. Ezt a hangulatot csak azt tudja elképzelni, aki átélte. Ellenséges hangulat veszi körül a magyar játékosokat. Persze erre lehetett számítani, semmi másra. Tehát valamikor még a legnagyobbak is megtörnek. Alexander Panov magyaráz. És a miénk visszajönnek. Most még egy utolsó erőfeszítés, lányok. Kircher bíztatja a többieket. Tádár Ildikó is ugye megbocsátanak nekem, hogy a magyarokról beszélek. Ott már az a kupa jelzi, hogy mire készültek a macedónok. 5 góla különbség, összesítésben 3 a Skopjénak. Farkas. Platon csente el a labdát. Szerzaljeva. Szerzaljeva második gólja. 23-17. -6. És egy gyönyörű gól dob. Farkas Ágnes 4 gólos, 23-18. Évek óta próbálkozik a Kometa Skopje a BL megnyerésével. Volt, hogy a 8. döntőben estek ki, volt, hogy a legjobb 16 közé jutásért még kiverték a holland Roermondot. Pontosabban nem, hanem nyertek 8 góllal, de aztán idegenben kikaptak 11 góllal, tehát akkor még csak a csoportmeccsekhez sem jutottak el. Aztán a csoportból estek ki 1999-ben, és 2000-ben, mint mondtam, már döntőt játszottak. Hát nem csoda egyébként, hogy mindössze egyszer kaptak ki hazai pályán. Ebben a sportcsarnokban győzni több mint bravúr. Egyébként volt egy döntetlenjük is, azt mondtam, azt a spanyol Mislata érte el, 22-22 volt ebben a sorozatban 2002. március 23-án. Platon. Ostratovics. Szerzaljeva. Kovács véltatlankodik, és nem ért egyet a bírói döntéssel. Ő sem. Bujanova. Sugár! És a pályán Pádár Margó. Nézzük, Lővit meg tudja eloldani. Kircher. 23-18, 23 perc, 10 másodperc telt el a második félidőből. Nagyon följebb tud jönni a Fradi, Kiruvéd. És most már az övék. Kirsten nem fért a labdához. Malakova. Bujanova. Malakovát lökte a Lővi, ez egyértelmű szabálytalanság.
6 perc van hátra a találkozóból. Platon. Kastratovics. Kijön teljesen nyílt védekezésre a Herceg-TC, ahogy láthatják a kedves nézők is a képernyőkön. Ha ez beválik. Herceg borzasztó sok lábmunkát igényel. Kirsten zavarja Bujanovát. Bujanova fogja az orrát. Az a hazai pálya az övék, ami a Kőbányai úton nem volt meg a Herceg-TC-nek. Fönn a bíró keze, és marad náluk. Kastratovics. Valahova pedig Bajnov a földön fekvő Sugárnak ugrik. Borzasztó sportszerűtlen ellenfél. Pedig hát mint látjuk, Sugár nem csinál semmit, csak megpróbál védeni. 24-18. De a szélre, és gól. Szép ejtés volt Kirchnertől. Az állás, mint láthatják a képernyőn is. Belül az utolsó 5 percen. 25 perc, 20 másodperc telt el a második félidőből. És áll az óra. A szurkolók már ugrálnak be a pályára. Érdekes lesz. Kovácsot kell ápolni. A rendőrök sorfala áll oda. Talán most látják önök is, még nem azt a képet mutatják. Az egyik férfére már teljesen fölállt a rendőrsorfal, nehogy be tudjanak futni a szurkológrát. Nem valószínű, hogy meg tudják állítani őket. Most ugrálnak, de most már ezen az oldalon is a rendőrök. Hadi állapotok Macedóniában. Így kell európai kupa döntőt játszani egy csapatnak. Platon végezhetett szabadobás, Bujanovát látjuk a képen. És folyamatosan tartják a labdát a szkopjaiak, ami természetesen nekik jó, hiszen jelen pillanatban ők nyerik a Bajnokok Ligáját. Platon. Pádár Margó fogta le, és Kovács is. Pádár Margónak egyébként holnap után lesz a 27. születésnapja, Isten éltesse ezúton is. Bujanova. Kastratovics gól. 10 gólos Kastratovics, aki mindentől függetlenül világklasszis teljesítményt nyújt. Az ősszel szült a 31-es szerzős macedón játékos, és azóta, amikor visszatért, bombaformában játszik. 25-19. Pádár Ildikot szemelti odébb Platon, és 2 perc egy korábbi szabálytalanságért Velkovának. Már ez az a kiállítás, amit ugye majd fölmutatnak a játékvezetők statisztika gyanánt, hogy lám-lám azonos arányban állítottunk ki a csapatokból. Ez az a kiállítás, aminek már semmi értelme, mert a mérkőzés úgyis eldőlt. Tehát a bíróknak egy jó lefedettség. Farkas Ágnes és Csukics szólalkozik össze. Nagyon nehéz lesz a lányoknak megállni ezt normális lelkülettel. Ravikova. Újabb kiállítás. Ferteléva azt mutatja, hogy elléptem Ravikova, talán inkább saját magával kéne foglalkoznia. Nevetnek is, hát persze, hogy nevetnek. Most már sebőgben a meccs. Felnéz az órára Ravikova, 2-s ember előnyben a Herceg-TC, de 6 gól a különbség. És 3 perc van hátra.
is vágta agyon szinte. Nagyon szigorúak vagyunk, ez is 2 perc volt, de hát persze nem vagyunk nagyon szigorúak. Elnézést, hogyha egy kicsit keserédesek ezek a mondatok, de hát azt nehéz megemészteni, hogy ennyivel nem jobb a Skopje. Én úgy érzem, hogy nem egyenlőek a feltételek, de lehet, hogy én tévedettem hozzá. City. Kádár Ildikót löki el Platon. Akármit próbál meg a Hertha FTC, egyszerűen szabálytalanság a vége. Farkas. Ez a szép gól Benyács. 4 gólos Benyács, akire nem lehet panasz. 25-20. 27 perc, 37 másodperc telt el a második félidőből. Négy mezőnyjátékossal a Kometát Skopje. Most kell kijönni 1-1-ben, egyértelmű. Malahova. Kapuka. Ez most szerencse volt. Mondjuk azt, hogy így megvertek minket 2 ember hátrányban, az nem túl pozitív. City, Kircher, be kell dobni, Bravikova, na kérem szépen, 25-21. Bravikova második gólja. De hát belül az utolsó 2 percem. 3 gólt kéne dobni, és egyet sem szabadna kapni a Hertha FTC-nek. Mert hogy 2 góllal már ők a jobbak, több gólt dobtak idegenben. Szinte hajtanák előre a másodperceket a macedón szurkolók, itt állnak a hátunk mögött. Kalinicsenko, Budimir. Marad a labda a Skopjénál. Megkezdődik lassan az utolsó perc. És lassan bele kell törődnünk, hogy nincs meg az aranyérem, de a magyar lányok ősiesen küzdöttek. Sugárvéd még. Le a kalappal a Hertha FTC előtt, kedves nézők. Ez volt a maximum ilyen körülmények között, amit ki lehetett hozni ebből a meccsből. Kirchner. Bravikova ezt is bedobja. 25-22. Hiába a jó hajrá. Ez kevés lesz. Késői lesz. 20 másodperc volt, mire följöttek ide a félvonalhoz a macedónok. Malahova. Terzalieva. Visszapújják. Indult volna a Hertha FTC, visszapújják a támadást. 27-25-re győzött az első mérkőzésen a Hertha FTC Budapesten, de sajnos kevés volt a 2 gólos előny. Nagyon-nagyon kevésen múlik, mert hogy 25-22-re vezet a Kometát Skopje. A végén egy bravúros gól. Budimir. És itt vége. Elszabadul a pokol, már is egy szurkoló a pályán. 26-22 a végeredmény. Egy valóban gyönyörű góllal búcsúznak a Kometát Skopje szurkolói saját közönségüktől. És nyerik meg összesítésben 2 gólos különbséggel a Bajnokok Ligáját 2002-ben. Ettől függetlenül gratuláljunk a Hertha FTC-nek, gratuláljunk a magyar lányoknak, mert káprázatos volt. Egyrészt az, ahogy a döntőig eljutottak, másrészt pedig az, ahogy itt jelen körülmények között helytáltak, és még egyszer mondom, csak azt tudja átélni, aki itt volt a helyszínen. Ezt nem lehet képernyőn keresztül, még csak megszapszolni sem, hogy milyen volt. Pokol. Szerintem rosszabb volt, mint Podgoricán. Ott nem voltam, ott Hatóth Krisztián kollégám volt kint a helyszínen. Egyébként minden a babona szerint halad, ugyanazt a helyet kellett elfoglalnom a repülőn, ahol Krisztián ült kifelé menet, hasonló repülővel utaztak a lányok Podgoricába is. Tehát nem ezeken múlott, nem a babonán múlott.
Azon múlott, hogy egy nagyon jó csapat a kommentált Skopje, és annyival volt jobb, amennyivel a két mérkőzés alapján azt kell, hogy mondjam, ígérem utoljára, amennyivel jobban segítették a játékvezetők. Mert hogy jobban segítették a két mérkőzésen, mind a kettőn, sajnos ez tény. Hát várakozunk a díjátadásra, nem tudom, hogy mikor kezdik majd el. Én egy rövid időre visszakapcsolok Budapestre, meg gyanítom, hogy itt még percekig ünnepelnek, és akkor utána a díjátadásra visszaérkezünk. Vízilabda bajnokok ligája döntőként, de érdemes a szomorkodnunk. Végül 51-49-szer nyert a Skopje a bajnokok ligája döntőjében, de a Ferencváros eljutott idáig. Hát azt hiszem, hogy most mindenképpen egy picit azért szomorkodunk, tehát úgy gondolom, hogy a lányok is most egy kicsit kísírják magukat, mert ez egy nagyon nagy lehetőség. Szóval én valahol ezt a BL döntőt, egy olimpiai döntőt tudom hasonlítani, ráadásul nekem nem adatott meg, hogy játszak egy BL döntőben, és nagyon nehéz lesz újra ide kerülni. Remélem, hogy ez jövőre sikerülni fog, de nagyon nehéz egy csapatnak ezt megismételni. Tehát annyi mindennek össze kell jönni, hogy egy BL döntőt lehessen játszani, és azért egy nagy elszalasztott lehetőség, és ezt most biztos nagyon sajnálják a lányok, hogy én is nagyon sajnálom, hogy nem sikerült megnyerni, mert az Andrást úgy engedtem el, hogy szeretném, ha ő tartaná a kezébe a kupát, mert a Podgorica meccset viccelődtünk, hogy a következőre én megyek, de mondtam, hogy mégse lenne szép, ha egy meccsel én tartanám a kezembe majd a kupát a meccs végén. És egy picit szomorkodni kell, de azt hiszem, hogy 2 új élet, és a bajnokságra kell majd figyelni. Már csak azért is, mert a Győr elleni rangadó ugye csütörtökön. Visszakanyarodva ehhez a mérkőzéshez, szerinted ki volt a mezőny legjobbja, Kasztratovics vagy Sugár Timi? Hát én elfogult vagyok, azt hiszem, hogy a Sugár Timi szenzációsan vélet, tehát őróla csak a legjobbakat lehet mondani. Jó lett volna, ha egy mezőny és ugyanilyen jól játszik, sajnos az ellenfélből játszott jól egy mezőnyjátékos, sőt, hát azt hiszem, hogy amilyen megoldásokat csinált, ilyet még életemben nem láttam. Igen, ezt akartam kérdezni, hogy láttál-e már ilyet? Nem, még fiúktól se láttam, és általában azt mondják, hogy a fiúk, akiktől lehet tanulni, de azt hiszem, hogy ezt a fiú csapatok is elleshetnék, ez olyan szenzációs gól volt. Bejutott a csapat a döntőbe, és itt hogy térjek vissza megint a bajnoksághoz, te is említetted már, ugyan nagy eredmény, és ezzel is kezdtük, de vajon a hátralévő többek között Győr vagy a Dunafer elleni otthoni rangadóra milyen hatással lesz az, hogy itt most mégiscsak veszítettetek? Én úgy érzem, hogy a Győr meccs az nem olyan lényeges, tehát a Győr se tud valószínűleg előrébb kerülni. Ha mi nyerünk Győrbe, akkor is a Dunafert meg kell venni, tehát mind a két csapat fáradt lesz a csütörtöki mérkőzésen. Szerintem nem fognak annyira oda koncentrálni, mint ezekre a kupameccsekre, és mi 3 hét múlva játszunk a Dunaferrel, addig kell nekünk ezt kipihenni, ezt a döntőt. Még nem kezdődött meg az eredmény hirdetése, mint közben figyelem a Skopjeból érkező képet, ezért, de azt hiszem, hogy már készülődnek, így hát Faragó Richárd a szó. Felsorakoztak nagy nehezen a csapatok. Németh András már mutatta itt a DHF ellenőrnek, hogy nem marad itt a csapat, amennyiben nem hagyják abba a népünnepét. Mint láthatják, szurkolók tömkelege a pályán, és senki nem foglalkozik a díjátadással. Talán most elkezdődhet a ceremónia. Ezüstérmes tehát 2002-ben a női kézilabda bajnokok ligájában a Hertha TC együttese. Balai Attilát is láthatjuk, és most jönnek. Először a skopjeiek még mindig magukat ünnepeltetik, pedig hát elvileg a másodiknak kéne átadni a díjat. Ez már egy kicsit erélyesebben szól az EHF ellenőr, hogy jó lenne elkezdeni a díjátadást. Szóval a második a Hertha TC együttese. Számozás alapján Katerina Miklósová, Blaskovics Adrien, Tóth Enikő, Pádár Ildikó, Kirchner Erika, Katerina Bravikova, Kamper Olivia, Pádár Margit, Margó, ahogy ő szereti, Tóth Tímea, Sugár Tímea, Kovács Verodika, Siti Eszter, Pastrovics Melinda, Lővi Dóra, Benyás Beatrix és Farkas Ágnes.
A vezetőedző Németh András, az szakosztályigazgató Maglódi Lajos és mindenki más, aki még benne volt ebben a sikerben. Tarka Éva másodedzőtől Nemecsek László Gyúróig és persze Kökény Beától. Hogy Kökény Beáról se feledkezzünk el, aki most oda-haza nézi ezeket a képeket. 19-esen láthatjuk Blaskovicsot, aki nem lépett pályára. Nagyon csalódottak a magyar lányok, most kapja meg az ezüstérmet Kovács Veronika, de még egyszer mondom, ennél jobban nem lehetett helytállni. Kirster Erika, Lővi Dóra, és mindent megtett a Fradi. Na ennyit szántak a mieinkre, most pedig elindul a népünnepés Skopje módra. A Kometa Skopje 2000-ben még nem tudta megnyerni a női kézilabda bajnokok ligáját, 2002-ben viszont igen. Erre készültek, biztosak voltak a sikerben, lehet, hogy tudtak valamit előre. Tegyük hozzá, hogy kivételes egyéni képességű játékosok is szerepelnek a Skopjéban. Biru káprázatosan védett, Kastratovics ezen a mai mérkőzésen 10 gól dobott, Bujanova Budapesten remekelt a 9 góljával, és a két szélső Ferzeljeva, valamint Malakova is kitűrő teljesítményre képes játékos. Egyessel tehát Bilu, azaz Luminica Hutupán, aki nagyon-nagyon jól védett a döntő mindkét mérkőzésén. És ugye látják, hogy mi van a pályán, azért ez normális esetben nem biztos, hogy így lehetne. Tehát ki az, aki visszatartja ezt a szurkolósereget? Ferzaljeva most már mez nélkül, Budimir örjön ott mellette. Nem sokon múlott, 26-22 lett itt az eredmény, ugye 27-25-re nyert a Fradi Budapesten, talán ott egy picit nagyobb az előny, bár hát szóval ezt így nem lehet kiszámolni, az az igazság. A RFTC, mert hogy azért elsősorban engedjék meg, hogy róluk beszéljek, 5-ször játszott európai kupadöntőt, 1971-ben a Bekben, 1979-ben és 94-ben a Kekben, most pedig a Bajnokok Ligájában lett második, és egyszer nyert 1978. április 23-án Alberto de San Román, az IHF elnök helyettese Takács Déna kapta át a kupagyőztesek Európa kupáját az SC Leipzig legyőzése után. Akkor a Csulikné, Csajbókné, Lelkesné, Berzsenyi, Csiha vezérelte magyar csapat, fémjelezte magyar együttes Elek Gyula irányításával, kegygyőztes lett. Most megint az ezüst jut. Miklósová gratulál még Alexander Panovnak. Hát ezek voltak a díjátadás pillanatai. Hamarosan a kupát is odaadják valószínűleg a Skopjének, ezt még várjuk meg, hiszen még van idő a műsoridőből. De hogy itt utána milyen ünneplés lesz és hogy keveredünk ki innen, arról még fogalmam nincs. Kézben már a kupa, már csak a gazdájára vár. Egyelőre a skopjeiek részéről senki nem érkezik, hogy átvegye a trófeát, a Bajnokok Ligája serleget. Na talán most itt vannak a mieink, bravo lányok, gratulálunk az ezüstéremhez, fantasztikus volt a teljesítmény, és ne feledkezzünk el, holnap a győri Graboplasztetó az EHF kupa döntőjének visszavágóján szerepel a norvég Ikast ellen, dán Ikast ellen, bocsánat. Úgyhogy ott még nyerhetünk esetleg európai kupát. A bejelentés és a Bajnokok Ligája trófea. Mindenki arra vár már, hogy valaki átvegye. Egyelőre még senki nem jön érte. A játékosok ott állnak a tömeg mögött. Én már csak ezt a kupa átadási ceremóniát várom, mert azért ez hozzátartozik még. Most kapják meg a Bajnokok Ligája serlegét a Macedón Kometa Skopje játékosai. Ők nyerték tehát 2002-ben új kézilabda BL-t, és második a szenzációs teljesítmény nyújtó RFTC. Kedves nézők, köszönöm a figyelmüket, én innen búcsúzom, viszontlátásra.
Volt egy érdekes felvetéssel itt, miközben néztük ezeket a képeket, hogy azért lett volna fontos megnyerni most ezt a döntőt, mert 94-ben, amikor KEK döntőt játszottatok, akkor mit hittetek? Jövőre megdöntött, és erre 8 évet várt a csapat, illetve hát ebből a 8 évből a Pádár Ildikó töltötte folyamatosan itt az időt, úgyhogy Tehát nem megy olyan könnyen. nem megy sajnos olyan könnyen, a szurkolók mindig olyan jövőre, aztán ez 8 év volt ez a jövőre, de azért remélem rá, ez a mostani csapat rácáfol új évezredon, ebbe bízhatunk, hogy hát ha most más lesz. Reméljük, hogy így történik, gratulálok a szerepléshez. Köszönjük és szépen. köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Kedves nézők, a folytatásban vízilabdával foglalkozunk. Láthatták már a Bajnokok Ligája döntőt. Ezen a hétvégén még csak az dőlt el, hogy a férfi OB1-ben kiünnepelhet. Az 5. találkozót rendezték a Kőér utcában. Kitűnő mérkőzés, verekedés miatt 4